pompon szívecske elkészítéséhez főként fonalra lesz szükséged. Ezt 3 ujjad köré tekerd lazán, hogy majd le tud húzni. Nagyjából 100 tekerésre van szükség ahhoz, hogy egy szép tömött szívecskét kapj. Én első próbálkozásra csak körülbelül 70-et tekertem. Óvatosan szedd le a kezedről úgy, hogy a szálak egymás mellett maradjanak, majd vágj egy rövidebb fonaldarabot. Erre fektesd rá az előre összetekert fonalat, majd kösd át keresztbe. Igyekezz minél szorosabb csomót kötni, majd ezután vágd le a felesleges fonalat. Most keress egy éles ollót, és vágd át az összes hurkot. Nézd meg, hogy mindent megtaláltad-e. Ha ezzel megvagy, fordítsd át úgy a félig kész pompont, hogy a közepe az a rész legyen, ahol nem látszik, hogy megkötötted. Én találtam még 1-2 maradék hurkot, úgyhogy ezeket elvágtam. Ha ezzel megvagy, készíts egy szívecske alakú sablont, ami pontosan megfelel a pomponod méretének. Ha kész a sablonod, fektesd rá a pomponra, és ennek megfelelően alakítsd szívecske formájúra. Nem sokára azt is megmutatom, miként lehet szőrösebb a pomponod. Ehhez csak egy fésűre lesz szükséged. Arra vigyázz, hogy jó erősen fogd a pompont, mert kijöhetnek belőle a szálak. A kulcstartót én cérna és tű segítségével vartam fel a pomponra. Ha láthatatlanná szeretnéd tenni a cérnát, akkor a pompon oldalán dugd be először a tűt, majd ezután dugd át a kulcstartón, ezt követően pedig a pompon tetején. Érdemes több öltéssel is ráerősíteni, majd a pompon oldalán kivezetni a tűt. Miután a cérnát elvágtad, kösd rá egy csomót úgy, hogy a pompon fonalai eltakarják azt. Ha szeretnéd, hogy a szív még inkább térhatású legyen, rövidítsd meg a fonalakat a középső részén. Mivel nem voltam megelégedve az első szívecske tömörségével, ezért készítettem még egyet, másfajta akasztóval, és ebben az esetben 130-szor tekertem a kezemre a fonalat. Már ennél a résznél látszott, hogy sokkal tömörebb végeredményt fogok kapni. Éppen emiatt a szívecske formáját is nehezebb volt kialakítani, de az eredmény szerintem szebb lett. A tömörebb változatnál érdemes lehet a sablon levétele után még igazítani a szívecske formáján. Ezt akár azután is megteheted, hogy a pompont kifésülted. Sőt, még akár szükség is lehet rá, mint az én esetemben volt. És látni is lehet, hogy mennyivel tömörebb lett a végeredmény. Ha nincsen kulcstartód, sima fonalból is készíthetsz akasztót, de ezt egy kicsit másképp kell felvarni. Tűvel először szúrd át a fonalat, és több öltéssel erősítsd hozzá a cérnát. A kulcstartós verzióval ellentétben itt először a tűt a szívecske tetején vezesd be, és ne az oldalán. Ha a fonal egyik végét már rögzítetted, akkor a másik végén is dugd át a tűt, és hasonlóképpen az elsőhöz erősítsd a szívecske tetejéhez. Valentin napi ajándékötletnek szerintem tökéletes az a szívecske, de akár karácsonyfadísznek is használható. A varrás végeztével a szívecske oldalán jöjjön ki a tű, és itt kösd el a cérna végét. Ha hasznos volt számodra ez a videó, kérlek dobj egy lájkot!